Ez a videó olyan képeket is tartalmaz, amelyeket nézőink nyugtalanítónak találhatnak. Egyetlen egy rövidfilmben a 19. század és a 20. század európai történelme? Együtt a 19. század spanyol és francia festészete a 21. század magyar történelmi festészetével? Jön az egyik legerőteljesebb kép a magyar történelem nagy tragédiájáról és a hatalommal való visszaélés megdöbbentő ábrázolásáról. Egy másik kép, ami az 1956-os forradalom jelképes oltárára készült. Két olyan alkotás, amilyeneket csak olyan tud festeni, aki maga is személyesen átélte nem csak a forradalmat, hanem a megtorlást is. Filmünket 2 börtönben keletkezett verssel is, és egy spanyol és egy francia művész egy-egy képével színezzük. Egy olyan spanyol festőművész képével, aki korának és országának a leghíresebb festője volt, akit a rajongó közönség bálványozott, majd aki eljutott a királyi portréktól és a szakrális témájú festményektől kezdve egészen a háború borzalmainak az ábrázolásáig. És egy olyan francia festőművészével, akinek az alkotásaik lettek később még Frédéric Auguste Barthold, francia szobrászt és festőt is, amikor az megtervezte a New York-i szabadságszobrot. Egy piros muskátliról. Álmos, sötétlő börtönablakok 100 éves rácsain rozsdarág. Sehová nem néznek, mind vakok. És mégis egy piros virág titkon itt nyitott nekünk. Ha ránézünk, emlékezünk. Egy szemparázs a hideg éjszakában, reménynek lánggyújtó szikrája ő. Mi mindent jelenthet, mit hordoz magában, rácsok közt nyíló muskátlitő. Csak nézzük őt, néma bűvöletben, s köröttünk emlékek fájtra rebben. Gödivas István gyerekként élte meg a forradalmat megelőző Rákosi rendszert, amelynek embertelen viszonyai, nyomasztó légköre a felkelés kirobbanásához vezettek. 1956-ban 15 évesen maga is résztvevője volt az eseményeknek. Így a személyes élményeit, tapasztalatait hitelesen összegezve állít emléket az akkori történelmi eseményeknek. Elmondása szerint a képein nem dokumentumszerűen ábrázol egy-egy eseményt, még akkor sem, ha a festmény látszólag egy jelenetet, eseményt ábrázol. A Magyar Golgota című olajfestménye az 1956-os forradalom és szabadságharc 50. évfordulójára készült el 2006-ra. Egy erőteljes kép a tragédiáról és a hatalommal való visszaélésről. Egy olyan alkotás, amely ma ugyanolyan fontos, mint amilyen 200 évvel ezelőtt volt a mindjárt megjelenő 19. századi spanyol festmény is. A gyűjtő kisfogházában több százszor lejátszódó akasztási jelenetet ábrázol ez a kép. Bitófa fellépőjén a halálra ítélt áll, zsákkal a fején, mögötte a hóhér. Balra és jobbra a halál fejére emlékeztető arcokkal állnak készenlétben a hóhér segédek kötéllel a kezükben, amivel a fellépő zsámolyt rántják ki a halálra ítélt lába alól. A jobb oldalon álló alakok közt Rákosi kopasz feje látszik, és a mai szocialista politikusok. Kifejezve azt, hogy ezek, ha tehetnék, ugyanúgy elkövetnék ezt, mint Galád elődeik. A háttérben a szürke falon felsejlik a krisztusi Golgota. Lehet, hogy rögtön kitaláltad már, hogy ki a spanyol művész. Francisco José de Goya y Lucientes, közismert nevén Goya, akinek a festészete messze túlmutat a 18. és a 19. századokon,
azon a koron, amelyben élt, aki benne volt Spanyolország történelmének néhány legnagyobb politikai és társadalmi felfordulásában, és aki lassan ő maga is egy váratlan belső metamorfózisos forradalmon ment keresztül, a fénytől a sötétség felé haladva. Franciaországban a felvilágosodás ihlette politikai forradalom erőszakba torkollott, ami oda vezetett, hogy Napóleon Franciaország császára lett, aminek közvetlen következményei lettek Spanyolországra nézve. A napóleoni invázió után spontán zavargások törtek ki, és 1808. május 2-án a spanyol állampolgárok felkeltek a francia megszállók ellen. Másnap a franciák hajnalban visszavágtak, és több száz spanyol állampolgárt gyűjtöttek össze, és lőttek le. Goya festménye 6 évvel később született. Az egyik kivégzést ábrázolja. A kép a háború minden brutalitását jelképezi. A festmény 2 férfi csoportot ábrázol. Az árnyékban a francia hadsereg névtelen kivégző osztaga látható, egyetlen egységgé, a háború eszközévé olvadva össze. Nem láthatjuk az arcukat, ami az elnyomók névtelenségét hangsúlyozza. Sötét tónusú színeket használ, de a sortűz áldozatait éles fénnyel emeli ki a környezetükből. Ez az 1814-ben készült festmény az, amely a történelmi festészet egyik legbrutálisabb, legnyomasztóbb élet-halál helyzetet ábrázoló festménye. Ő a forradalom oltárkép kompozíciója. Gödivas István a Forradalom oltárára című festménye is az 50. évfordulóra készült. Átfogó emléket állít a forradalomról mindörökre. Rajta Jellegzetes események és alakok. A lyukaszászló, a Petőfi szobornál tüntető tömeg, a pesti srácok, és az angyal, aki rájuk vigyáz, egy 10 éves kisfiú sírja, utcai jelenet, Nagy Imre, a forradalom mártír miniszterelnöke. A kép alján a gyűjtőfogház sziluettje, és a 301-es parcella rendőrlovakkal széttaposott sírjainak megdőlt keresztjei. A 19. század első felét a gépesítés és a városiasodás, valamint a forradalmak, ellenforradalmak és polgári zavargások uralták. A romantika individualizmusra való összpontosítása reakció volt a jelentős társadalmi változásokra. Delacroix vezette ezt a művészeti mozgalmat, és a szabadság vezeti a népet, a romantika egyik kiemelkedő példája. A festményen látható forradalom az 1830-as forradalom, amely mindössze néhány nappal azelőtt zajlott, hogy a művész elkezdte volna a festést. Párizs csatatér volt, az események pedig Delacroix küszöbén zajlottak. A szabadság klasszikus ábrázolásaival ellentétben, amelyek a szabadság istendőjét halhatatlannak és érinthetetlennek mutatják be, Delacroix a Szabadság vezeti a népet című festményén egyszerre ábrázolja allegorikus istennő alakként és a cselekmény hevében álló robusztus népi asszonyként. A testek halma egyfajta talapzatként működik, amelyről a szabadság mezitláb és fedetlen mellekkel lép ki a vászonból a néző terébe. Delacroix festményei mélyen meghatározták az őt követő művészek munkásságát. Színelméleti kísérletei felszabadították a művészetet. Megmutatta, hogy egyetlen színárnyalat sem létezik önmagában, azt mindig módosítják a kiegészítő vagy kontrasztos színek. Amit el akarok mondani, azt kétféle módon is ki szoktam fejezni. Egyrészt a festészet eszközeivel, színekkel, foltokkal, formákkal, vonalakkal, másrészt pedig szavakkal. Szavakkal úgy, hogy többnyire verseket írok. Után kiderült ez rólam, már elhangzott az is, hogy Vas István festőművész és költő. Hát én jó magam ezt egy kicsit túlzásnak tartom. Verseket írok ugyan, de nem olyan mennyiségben, nem olyan elhivatottan,
nem csak olyan egyedülállóan, mint ahogy egy költő teszi, ezt minden gondolata a verseibe van, mert én, mint ahogy mondtam, akár a festészet eszközeivel is kifejezem a dolgaimat. Nem tartom magam költőnek, de megjelentek azért verseim, adtam be pályázatokra verseket, például a Holnap magazinhoz, és így aztán 2 alkalommal is megjelentek egy ilyen kis antológiába a verseim 10 másik szerzővel együtt. Hát ezt most itt meg tudom mutatni, de látom. Hát ez az egyik, és akkor, hogy tényleg úgy legyen, igaz legyen, bizonyítottan, ez itt a másik, tehát 2 kötetben, 2 verses antológiában jelentek meg verseim. Mindennek ellenére én azért költőnek nem tartom magam, nagyon szeretem a verseket, az irodalmat. Az irodalmat egészen Radnóti Miklósig, aztán utána már többet senkit, ott lezárult számomra az irodalom, a mai írók, mai költők valójában nem is érdekelnek, pedig biztos vannak azért köztük értékesebb emberek, értékesebb gondolatok is. Tél a börtönben. Benéz a szürke ég a rácsokon, szemben egy tetőn kéken világít a hó. Lelkem betölti egy régi téli kép, s a jelen oly kevés, miképpen bennem csak emlék a való. Szívemben az elolvadt tavalyi havak izzanak, szikráznak, él a régi fény. Ismét szólnak hozzám rég elhangzott szavak. A kék árnyak közt a remény kacagva száll, nyomában hópelyhek hullanak. Az 1956-os emlékérem odaítélése. Az 50. évfordulóra odaítélt oklevél és az érem összetartozik. Ezt csak azok kapták meg, akik fegyveres harcokban vettek részt. Szövege. A Magyar Köztársaság nevében az 1956-os emlékérmet adományozom Vas István részére. A nemzet sorsát és történelmét meghatározó dicsőséges forradalmunk alatt példamutatóan helytált, fogadja ezért a magyar nemzet köszönetét. 1956. október 23, 1991. október 23. Göncz Árpád, a Magyar Köztársaság elnöke. Sorszám 6143. Gödi Vas István 1956-os olajfestmény sorozatának a listája kronológiai sorrendben. Volt egyszer egy forradalom, 110x130, a forradalom oltárára, 130x110, éjjeli őrjárat, 120x130, vér és krompli leves, 100x130, búcsú a hazától, 130x110, fiúk a zárkán, 80x60, 16 évesen 80x60, magyar Golgota, 110x170, csak az emlék 110x170, mi magunk 130x130. Gödi Vas István ma is aktívan alkot Felsőgödi műhelyében. A filmünkben szereplő videós felvételeket Gödi Vas Istvánnal vettük fel Felsőgödi műtermében 2025. október 27-én. Köszönjük szépen a figyelmet!